olyan úgy, mintha hazajönnék. Április 8-án egy széles körű összefogás keretében 77 magyarországi zeneiskolában szólaltak meg a hangszerek. A zenevarázslat mozgalom kezdeményezését a Magyar Zeneiskolák és Művészeti Iskolák Szövetsége és a Magyar Református Szeretetszolgálat is támogatta. Az akció közel 10 000 résztvevője ezáltal közvetítette szolidaritását és együttérzését a Kárpátalján élő és Ukrajnában a háború elől menekülő családok felé. Annyi szeretetet és annyi támogatást kaptam az itteni emberektől, hogy amikor ők bajba kerültek, akkor is mellettük kell, hogy álljak, hiszen a jóban is mindig együtt voltunk, együtt muzsikáltunk, hát akkor most muzsikáljunk együtt a békéért, és én hiszem azt, hogyha sokan egyszerre megszólaltatják a hangszereiket, együtt imádkoznak, akkor annak beteljesítő ereje lesz. A koncertek helyszínein adományokat is gyűjtöttek. A több mint 6 millió forintot a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola intézményeiben elhelyezett menekültek ellátására fordítják majd. A háború kitörésének első napjától 711 főt fogadtunk be, jelenleg 260 fő él a Beregszászi kollégiumunkban, de ugye élnek a Péterfalvi, a Nagydobronyi, a Kőrösmezei kollégiumokban is. Szeretnénk, hogyha úgy éreznék, hogy mellettünk állunk, és ezt gyakorlatban is kifejezzük. Így a Hungary House program keretén belül kétszeri étkezést kapnak, de valamennyi szeretett szolgálatnak a támogatásával egyéb humanitárius segélyt is nyújtunk számukra. Az adományt a Magyar Református Szeretetszolgálat juttatta célba. Juhász Márton, ügyvezető igazgató elmondta. A szervezet a szeretet postásaként minden kezdeményezést támogat, amely a kárpátaljai magyarokat és az ukrajnai menekülteket segíti. Gyakorlatilag minden kezdeményezés mellé odaállunk, ami akár a kárpátaljai magyarság támogatását, megmaradását szolgálja, akár az ide érkező menekülteknek nyújt segítséget. Én idefele fehér ingben jöttem, gondolkoztam, hogy átvegyem-e a szeretett szolgálatunk pólóját, de aztán úgy döntöttem, hogy átveszem, hiszen mi egyszer egy püspökünk azt mondta, hogy mi a szeretet postásai vagyunk, azért zöld az egyenruhánk. Így volt ez ebben az esetben is, amikor pénzbeli és tárgyi adományokat segítettünk összegyűjteni és célba juttatni, illetve a háború kitörése óta így van ez minden nap, amikor határt lépünk. Mostanáig közel 300 alkalommal jöttünk át a határon, és mintegy 300 tonna adományt juttattunk célba. Én elsősorban az itt élő magyarokat, másodszorban pedig az ide érkező különböző nemzetiségű menekültek támogatását szolgálja. Az átadó ünnepséget követően Várnagy Andrea mesterkurzus tartott a 3. Zenevarázslat című képzésben résztvevő diákok és tanáraik számára.